Egy posztban értesíteni az olvasóidat azt, hogy most elvesztetted az apukádat. Ez nem egy olyan nagyon egyszerű és könnyű dolog. Most váltam igazán kis nagyból ővémmel, hogy nincs az apukám, és hogy na jó. Fanni, hello! Hello! Indulatok? Jól ülsz? Szerintem most még igen, de lehet, hogy útközben majd mondom, hogy ez vagy az van. Jó. tudom. Oké. Ha bármi kényelmetlen szólj. Jó. Én meg bosszolok, ha eldőlök. Jó, azt észre fogom venni, akkor majd visszateszed. Igen, A Sanyinak is ezt mondtam az első randinkon, mikor beült mellém az autóba, és akkor ő vezetett, és mondtam, hogy figyelj, egy dolog van, ha eldőlök oldalra, vagy hátra, ne jegy meg, mert visszateszed a fejem. És akkor mondta, hogy jó. Tényleg megtörtént egy kanyarnál, hogy így kanyarodott, és így neki csapottam az ablaknak. És úgy, úristen, mondom, hogy visszateszel a De hát most már azért hozzászokott Sanyi, nem? Ugye Sanyi a férjed, azt mondjuk el, aki nem tudná, Tóth Sándor, hogy 4 év, vagy mióta? 4 év, igen. El se hiszem. Hát én is így néha, ő is mondja, ő mindig azt mondja, hogy 5 éve. Mondom, nem, ez 4. Már annyinak tűnik, mintha 30 lenne. Én mindig többet mondom, hogy igen, 4 év. Igen, de hogy lehet, hogy azért is tűnik olyan soknak, mert tényleg nagyon sok időt töltötök ti együtt. Rengeteget. Nem? Hát igazából mi mondhatni non-stop együtt vagyunk. Persze vannak kivételek, akár, de mondjuk az elmúlt 4 évből durván szerintem 6 vagy 7 napot aludtunk egymástól külön. Ami nem olyan külön alvás, hogy szétválás, hanem mondjuk Pesten volt, én máshol voltam, vagy ilyenek, és nagyon durva, szóval többségében tényleg együtt vagyunk. És ez, mert ugye együtt is dolgoztok, igen. És hát ugye együtt is éltek nyilván, és a kérdés az, hogy azért látni együtt dolgozó párosokat, meg együtt alkotó, vagy edzőférj és úszólány például, ugye, és azért mindig mindenhol előbb-utóbb előjön az, hogy hát azért vannak konfliktusok, vagy mondjuk a közös munka az felnagyítja az egyébként is talán minden párkapcsolatban létrejövő zsúrlódásokat. Azt hogy oldjátok? Vagy ki például hogy vitatkoztok? Ki milyen hőfokon? Hát nagyon durva hőfokon. Ha vitatkozunk, akkor azt nagyon tudjuk tolni. Még az elején, amikor voltak ilyen kisebb összefeszülések vagy viták, akkor elhumorizáltuk, és mondjuk képes volt a lábával, ha lenyomja a kerekesszéket, van egy pöcök, akkor azonnantól leáll. És akkor ő fogta az elektromos szék? Igen, az elektromos szék. És akkor ő fogta, és inkább elsétált. És akkor így én dühönghettem magamban, nyugodtan megmagyarázhattam. Az akkor inkább ilyen vicces volt, és jókat mulattunk rajta. Most azért már így 4 év távlatában tudunk 1-2 óra ilyen dumaszünetet tartani, hogy most ne szólj hozzám, vagy hogy most inkább elmegyek, vagy becsukom az ajtót, és csak itt vagyok. De ennél tovább nem bírjuk ki egymás nélkül. Szóval, hogy van az, amit szoktam mondani, meg ezt írtam egy posztba, hogy amikor úgy érzem, hogy világgá mennék tőled, akkor mire odaérek, rájövök, hogy hiányzol. Szóval, hogy igen, valahogy ezt érzem, hogy akármennyire is fel tudjuk egymást húzni, vagy nem értünk egyet dolgokba, akkor nagyon tudok ekkora lenni, meg ő is, de tudom, hogy én akkor is hozzá szeretnék visszamenni, hogyha egy kicsit duzzogunk, vagy sírunk, vagy veszekszünk. Ja. Mi találkoztunk már párszor, a VMR-re is készítettem veletek interjút, sőt megtiszteltetek azzal, hogy az egész ismerkedésről, meg a kapcsolatotokról velem beszélgettetek először, meg forgattunk is már egy indexes videót egyszer együtt, de hogy ugye évekkel ezelőtt találkoztunk utoljára, és azért hogyha visszaszámolok a te sztorid, nem tudom, mennyire ismerik mondjuk az Elviszlek magammal nézői, úgyhogy lehet, hogy fogjuk magunkat ismételni, de ugye azt lehet rólad tudni, mert gyakorlatilag nyitott könyvként éled az életedet. Ez egy döntés volt, hogy te ezt vállalod, sőt ezzel inspirálsz másokat, de hogy te gyakorlatilag
15 éves korod óta tudod, hogy az, ami neked van. Igen. Megvárom a kérdést. Igen, én is most próbálom, hogy a francba... Finomkodjam, jó, mondjad, tehát hogy az potenciálisan végzetes. Na, és akkor megvártam, hogy mit mondasz, hogy... Jó, mondtam? Amúgy nincs rossz, nem tudod rosszul nem mondani. Rosszul mondani. Szóval nem, nincs, hogy rosszul tudod mondani. Max, elmondom, hogy jelen pillanatban én hogy látom, és akkor ennyi. Az, hogy nekem mondjuk ez vagy az van, mint mondjuk betegség, ezt én az utóbbi időben tudatosan nem mondom. Aha. Már a diagnózis sem használom az utóbbi, hát szerintem 1 évben, biztos. De hogy? Vagy miért? Ez is egy döntés volt, mert hogy nem akarom azt mondogatni, hogy nekem ez vagy az van, mert ez egy birtokos dolog, és akkor magamévá teszem, és nem engedem, hogy ez engem szabaddá tesz. Szóval nem, inkább leráncolom magam ehhez. És hogy én ettől fejlődni akarok, és nem odaszögezni valamithez magamat, hogy nekem ilyenem vagy olyanom van. Ezért most azt tesztelem, hogy mi van akkor, hogyha azt mondom, hogy nekem így nincs ilyenem. Oké. És ezt nem tartod önbecsapásnak? Így is lehet, ezt is kisarkíthatjuk, hogy önbecsapás, de hát 20, hány évet, most vagyok mindjárt 30, vagy nem 28 évet, meg pont az ellenkezőjében éltem, vagy legalább 10 masszívan biztos, hogy mindenhol kimondtam, mindenhol mondtam, lazán mondtam, az sem volt. Szóval, hogy azt gondolom, hogy ez hasznosabb, amit most csinálok. Jó, akkor csináljuk azt, hogy a kedves nézők, hogyha kíváncsiak arra, hogy neked mit van, vagy nincs, vagy mi a szitu, akkor keressenek rá. Jó, keressenek rá. De előbb nézzék végig a videót. Na, szóval oké. Akkor fogalmazzunk. Jó, de mondjuk ettől még a kérdés az él. Igen, oké, mindjárt válaszolok, és ezt nem ilyen tabuként kell kezelni, most akkor nem lehet kimondani. Csak én úgy döntöttem egy ideje, hogy nem akarom mindenhol elmondogatni, hogy nekem ez vagy az van. Okay. Inkább a fejlődésemről szeretnék beszélni. De figyelj, ez tök oké. Viszont emberileg az, hogy olyan tudattal érsz az életed felében, amikor megláttad azt a bizonyos zárójelentést, amit tök véletlenül került a kezedbe 15 évesen, amiben benne volt feketén-fehéren, hogy ez a kislány 18 éves koráig így még eléldegélhet, de aztán feldobhatja a pacskát. Igen, ez benne volt. És most majdnem 30 vagy, az 15 év. Igen. Vegyesz ebben a tudatban. És már azt érzem, hogy egy picit sem akarom magam megkorlátozni, lehet, hogy már csak 1 van, vagy mi van, ha már csak 2 van. Nem tudom, hogy mi van. És szerintem egy átlag ember se tudja az utcán, hogy mennyire van hátra. Igen. És ezzel nem lehet pörögni ennyit, hogy most akkor mennyi van hátra. Lehet ez egy fűszere az életnek, mert nekem volt egy időszakom, amikor ezt fűszerként használtam, ezt az információt, és nagyon finom lett tőle az életem, mert azt mondtam, hogy bármit, amit csináltam, azt úgy csináltam, mintha utoljára csinálnám. De nem ilyen szomorkodós, bőgős, jaj, Istenem dolog volt, hanem azt a fagyit úgy nyaltam el, mint hogyha ez lenne az utolsó fagyim, és teljesen más íze volt. Vagy hogy úgy találkoztam valakivel, hogy tényleg ott voltam minőségi időben, és nem csak így, hello, szia, hogy vagy, köszi, jó, nincs, puszi, szia, hanem így tényleg ott voltam, és ez is egy jó időszaka volt az életemnek. De egy idő után, mint minden, ezt is meg lehet szokni? Tehát ez is rutinná válhat, hogy na, akkor az utolsó fagyim, nem tudom, az utolsó baráti ölelés, stb. És azért 15 év alatt ez nem csak megszoktad, hanem különböző stádiumain mentél erre, vagy ennek át, és feltételezem, vagy nem tudom, inkább kérdésként, nem feltételezésként, hanem kérdésként fogalmazom meg, hogy hozzá lehet-e szokni ehhez a tudathoz, hogy lehet, hogy az utolsó ez az meg amaz, vagy mit lehet ezzel kezdeni? El lehet-e engedni, és igen, mit lehet ezzel kezdeni? Aztán majd abba hagyom a finomkodást, csak még hozzá kell szokni. Jó, oké, nem baj. Csináld csak. Csináld csak, hülye gyerek, jó van. Nem, csak én nem szoktam így lekorlátozni az embereket, hogy sőt, inkább szeretem megvárni, azért, mert ez nekem egy ilyen kis játék, hogy na vajon, hogy fogja kísérletez csak velem. Igen, de nem rossz indulatból. Nem, ez a pasiknál volt annól nagyon jó. Na, de térjünk vissza. Igen, aztán majd még a pasikról beszélünk. Térjünk vissza a kérdésre. Meg lehetett szokni. És egy idő után már inkább rutin volt ez a fajta fűszer, mint tényleg, és amikor ezt észreveszem,
hogy már nem annyira értékelem, mint amennyire értékeltem, akkor így van egy ilyen vedd már észre, hogy így ritkán azért tudatosítom magamba ezt az infót, hogy és nem azért, mert volt betegség, vagy van, vagy mit tudom én, hanem mert ember vagyok, hogy lehet, hogy ez is elmúlik egyszer. És elmúlhat a ebéd is, elmúlhat a társam, elmúlhatok én is, és minden pillanat elmúlhat, és ezt így akkor tudatosítom magamba, és akkor megállok egy kicsit, és ha észreveszem, hogy már rutinból teszem ezt vagy azt, akkor fejbe korintom magam, hogy ne legyek hülye. Bocsánat, csak közben óvatosan. Beszéltünk, hogy óvatosan kanyarodnak. Vezettél már ilyen óvatosan? Szerintem nem. Szerintem nem, de nem baj, ezt is egyszer ki kell próbálni. Egyébként nem esik rosszul. Na, tök jó. Nem esik rosszul. Szóval, hogy ha már te hoztad elő a pasikat, Na, Fanni, igen. akkor hogy működött ez? Mikor? Ja, mikor, hogy, ugye? Igen, tehát hogy azt mondod, hogy a pasiknál, vagy a fiúknál kísérletezgettél ezzel, hogy ki hogy reagál rád, vagy ki milyen szavakat használ, szóval hogy ez a randizás, ez hogy ment, vagy ez az ismerkedés? Hát fénykoromban. Igen, fénykoromban, mikor mielőtt még férhez mentem volna, vagy megismertem volna a Sanyit, mert ez elég szűköskedő időben hát ez volt. másfél hónap telt, vagy hát a lánykérésig másfél hónap telt. Igen. Addig én így, amikor már sikerült egy olyan kellemes önbizalmat szereznem magamnak, mert nem volt mindig így. Nagyon sokáig nem szerettem magam, mint nő, mert nem találtam magamban a nőt. Miután sikerült elérnem azt, hogy megszerettem magam, és voltak olyan részeim, hogy szeretem, és el tudtam magam fogadni, akkor sokkal könnyebben ment a pasizás, mint ki gondolta volna, hogy szereted magad, akkor ez így van, mindannyiunkkal, igen. De ezt megtapasztalni nagyon furcsa volt. Én nagyon szerettem kacérkodni, meg flörtölni, az nekem egy ilyen nagyon-nagyon jó pezsgés volt. Például emlékszem konkrétan az egyik srácra, akivel ismerkedtünk, és annyira éreztem, hogy na most van ez a pillanat, amikor meg akarja kérdezni, hogy amúgy te szexelsz, és akkor így na, ezt hogy fogja, és így 5 percig, de tényleg ilyen 5 percig ilyen felvezető mondatokat, meg mindenféle jött, és akkor mondtam, hogy megvárom, de már mondtam neki is, hogy megvárom. És akkor elrögtem magát, hogy na, de tudod, mit akarok kérdezni? Nem tudom, csak megvárom. Csak kérdezd! Igen, és akkor így voltak ilyen kis kacérkodásaim, hogy direkt vártam, hogy akkor hogy fogja, meg mit fogja. De alapvetően nagyon jó sztoriaim vannak ebben kapcsolatban, szóval... Amelyeket most meg fogsz osztani? Egyet-kettőt, vagy nem? Megoszthat. Na, mi a kedvenc sztorid? Kedvenc pasizós sztori? Kedvenc pasizós sztori. Aha. Hát azt mondod, nagyon jó sztori. Most azért végig kell gondolnom, tudnám. Amit elmondhatsz. Meg fogja nézni a férjem. Ja, oké. Ja, igen, hát valóban. Na hát akkor mondjuk tegyük fel az a gondolat, hogy hát hogy engem nem csak vetköztetni kell éjszaka, hanem másnak öltöztetni is. Vagy ezen néha láttam az arcukon, hogy mi van? Jó, hogy ezt így mondtad? Igen, de tudod, hogy engem nem csak vetköztetni kell, hanem öltöztetni is, és akkor így láttam azt a tantúsztot. Na most akkor lásd. Meg az, hogy akkor még mi mindenhez kell neked valószínűleg segítség, igen, nem? és akkor Tehát, itt van ezért... megint, amit beszúrok, mondjuk most, amit már így csinálok, hogy most legfőbb dolgokhoz mindig van, azt hiszem, hogy még szükségem van segítségre, vagy még nem tudom megcsinálni, mert ez is egy olyan gondolat, ami azt fejezi ki, hogy de megadom az esélyét, hogy nem azt mondom, hogy ez így marad örökre, hogy kész, nem tudom megcsinálni, nem, most mondjuk még nem tudom megcsinálni, hogy megforduljak egyedül az ágyban, vagy hogy egyedül felvegyem a csizmámat, vagy hogy lezuhanyozzak tök egyedül, szóval hogy ezeket még nem tudom megcsinálni, de el tudom képzelni, hogy meg fogom tudni. Kitől örököltette az optimizmusodat, vagy ezt nem örököltett, hanem felépítetted magadban? Ezt anyukám ültette belém, az biztos, hogy ő volt ennek a gyökere. Ő nagyon úgy nevelt engem, hogy meg tudod csinálni, mindent meg tudsz csinálni, ha akarod, csak akarnod kell. És ezt számtalanszor meg is mutatta nekem. Mármint úgy megmutatta, hogy mondjuk imádtam a túrórudit, és képes volt feltenni a hűtő felső polcára. Kihívás. De hogy old meg, és akkor ezt tudod, egy ülök, és akkor
Mikor azt mondom, hogy anya, odaadod, akkor azt mondja, hogy megpróbáltad beszedni? Nem. És akkor ott gondolkozol, hogy de hogy szed le? És akkor jött a partvisnyele, a seprőnek a vége, és akkor leszeded. És rájössz, hogy meg tudod csinálni. Jó, ezek pici dolgok, de nagy dolgokban is működnek. Hát azt mondja rólad a férjed, Ajaj. hogy az a benyomása, mintha hogy te tényleg nem menekülsz el a feladatok elől, sőt, mintha szinte keresnéd az állandó kihívást, a feladatot, az, amit nem tudod elérni a túrórudit, és tényleg nagy dolgokban is, hogy de nem lehet, de megpróbálom, és csak azért is megcsinálom. Ezt jól látja? Igen. Igen. Ezennek szerintem az is az oka, hogy attól érzem magam értékesnek is, szóval nem csak attól, de attól is, hogy érzem, hogy teszek. És nem csak magamért, hanem közben igyekszem másoknak is, és ezáltal, hogy mindig teszek magamnak feladatokat, fontosnak is érzem magam, hogy nekem még itt van dolgom, és hogy nem kell elutazni a földbe, még nem kell feldobni a pocskát. Tehát a férjed volt az, aki kivette az okostelefont vagy laptopot a kezedből. Mérges voltam rá. De hogy volt ez a szitu, hogy konkrétan el kellett kezdenie neki megtanítani téged kifelé figyelni, és azt mondani, hogy itt a világ? Hát amikor megismerkedtünk, szerintem a második randi alkalmával fogta, és kivette hát itt telefonálgattam meg, jött egy SMS, jött az e-mail, jött néztem, csináltam egyből, és akkor így fogta, és így kivette, és így felemelte odáig, abban nem tudok még felnyúlni, és akkor így ez úgy viccesnek tűnt, hogy de jó, aztán éreztem magamban, hogy most add vissza, és akkor nem adta vissza, és akkor így duzzogtam, emlékszem, hogy nagyon duzzogtam, és mondta, de hát itt vagyunk, hát mondom, értem, tök jó, de e-mail, hát most jött, hát vissza kell küldenem. És akkor így ezt nagyon nehezen viseltem, és aztán meg átestem arra az oldalra, hogy de jó, kapcsoljuk ki. És akkor így most már én azt mondtam akkor, hogy én függőségben és pártkapcsolatban éltem a telefonommal, és az internettel, és minden ilyen kifelé való kommunikációval. Most már hál' Istennek a férjemmel élek párkapcsolatban, és nem a telefonommal, és kimondottan élvezem, ha nem kell hozzányúlni. Egy percig sem volt kérdés, hogy ti együtt fogtok dolgozni? Tehát amikor ő az életedbe jött, Sándor, és ő ugye azért szoftverfejlesztő volt azelőtt, és tehát, hogy akár még az ember azt is gondolhatna, hogy tök egyértelmű, hogy ti majd együtt fogtok dolgozni, mert hát hiszen te az online térben lettél mosolyka, úgymond. Igen. És hogy egy csomó projekted ott indult. De hogy az tuti volt, hogy ti majd együtt? Nem, ez nem is volt így kezdetben erről szó. Neki akkor meg volt a kis munkája, bement reggel 9-re, azt hiszem, utána 5-kor kijött onnan, és akkor találkoztunk, és ez így ment egy ideig, nem sokáig, mert aztán nem akarok hülyeséget mondani, de 3 hét ismerettség, vagy 1 hónap után nekünk volt egy autóbalesetünk, amikor hát az autó az mondhatni totál kár lett, de még karcolás nélkül kiszálltunk az autóból, és hogy így elnéztük ezt a pillanatot, hogy viszi el a trailer az autót, mi meg ott vagyunk egymásnak, akkor így felmerült bennünk az, hogy tényleg mennyire egy másodpercen múlik ez az egész, hogy itt vagy, aztán nem vagy, és hogy amíg itt vagy, addig viszont mivel akarod tölteni az idődet. És akkor, ahogy fogtuk egymás kezét, így felmerült, hogy tök jó, hogy dolgozol, de az a 8 óra akkor olyan dologgal töltöd, amit már nem szívesen csinálsz, mert addig már nem szívesen csináltál, hogy mi nem csinálunk olyan dolgokat, amit szívesen csinálunk. És akkor ez nem volt így kimondva, hogy akkor mostantól dolgozzunk együtt, hanem az volt kimondva, hogy akkor töltsünk együtt több időt, és oldjuk meg valahogy. És akkor így ez így beleolvadt. Szóval, hogy kezdetben mindent én intéztem ugyanúgy. Csak hát aztán így belekóstolt a dolgokba, és akkor így átvett dolgokat, meg levette a vállamról, meg minden is. És ez amúgy nagyon jó érzés volt. Amikor már mentünk mondjuk egy héten 6 előadást tartani a ország több pontjára, és akkor az 5-nél már éreztem, hogy
Hú, és akkor mikor mondta, hogy a szerződést megcsináltam, visszaküldtem, a teljesítési nálunk van, és akkor így... Ugye? Igen, mert delegálni, mert azért, ha tetszik, ha nem, az, amit te elkezdtél felépíteni, vagy elkezdett szinte magától felépülni, mert hogy neked mondanid valód volt, amit elkezdtél mondani, aminek lett egy közönsége. Na most ez minden kezdő vállalkozónak a rémálma, amikor persze álma és rémálma egyszerre, amikor egyszerre a tartalom vagy a produktum, amit előállít, az közönségre talál. Na de akkor arról annak kell, hogy legyen számlaképes az ember, szerződések, posta, és én emlékszem, amikor mi először találkoztunk és forgattunk veled, akkor te magad a mosolyka bögré, a te döntesz bögrék, ugye? Igen, azok voltak a bögrék, és te magad tetted bele, címezted meg, hogy akkor mindent te csináltál. Igen. És hogyha az ember nem kerekes székben ül, ez akkor is kemény. Meg az a pillanat kemény, amikor elkezded elengedni ezeket, és kiengedni kemény a kezedből. Ez neked kemény. Hogy ment? Nagyon nehezen, és brutálisan azt éreztem, hogy jaj, hogy úristen, történik valami. Amikor már szedeztem, hogy nem bírom, akkor is mindent én akartam csinálni. Szóval még mikor hazajöttem az előadásról, már megcsináltam az adminisztrációt, megfestettem a bögrét, becsomagoltam, és ugyan volt ezért segítségem, akár mondjuk átjöttek a barátok, és volt, hogy ők tették be a borítékba, vagy hogy segítettek. Nincs gond. De azért a maga az ugye ott volt nálam, és nagyon nehéz volt kiadni. És ebben mondjuk így tényleg a mai napig nehezen tudok delegálni. A Sándor jó értelemben elveszi tőlem a munkát. Igen, ami ezt a szoros értelemben ellopja, igen, hogy nem, majd én megcsinálom, sőt már megcsináltam, mire én észbe kapok, de másnak kiadni nehezen tudok. Még. Hát és ehhez képest most elkezdtetek egy filmes projektet pár éve, amin teljes erőbezobással dolgoztok, látom, és egy szemébe vagytok, tehát a forgatókönyvírásba, a rendezésbe, a castingba, mindenbe benne vagytok. Producerkedésbe, tehát, hogy ez ketten együtt sem vagytok ehhez elegek, az a kívülről úgy látszik. Tehát, hogy ez igen. Egy óriási meló lehet, meg hogy nem tudom, hogy például azért egy filmmel, szerintem nekem az a benyomásom, hogy kívülről kevesebbnek látszik, mint amikor benne vagy egy ilyen projektben, nem? Hát az a pillanat, amikor beülsz mondjuk a moziba, elindul másfél óra múlva, vagy 2 óra múlva kisétálsz, hát ez egy szösszenet. Hát ezt teljesen másképp nézem ma már a filmeket. Mert azt a fajta belefektetett energiát és munkát látom mögötte, ami csak egy jelenetben benne van. Szóval amikor egy jelenetet felveszünk 28-on, és akkor jót mondtam, de hogy azt az előtte, mint nem nagy képviségként, de gyártásvezetőként előtte leszerveztünk, hogy milyen ruha volt rajtunk, hogy állt a hajunk, milyen főbevaló, mi volt a háttérben, hány óra volt az órán, semmi baj, milyen napszak van, hogy szúródott be a fény, mi a szöveg, mert ugye azt még ezt is elmondjuk, mert közben mi vagyunk a idézett színészek is. Igen. Ugye van segítségünk, mert most már egy kisebb csapat kezd összeállni, ami 5 főből áll velünk együtt, de azért nagyon kemény. Szóval... Nem volt soha olyan, most nem tudom, hogy hol tart most a dolog, de akkor ezek szerint már a forgatások már voltak. Most ott tart a dolog, hogy olyan a filmben egy ilyen 40 perc megvan. Wow, aha. Ami már ilyen felhasználható. És most tartunk ott, hogy még egy 3 hónap, ami nem azt jelenti, hogy intenzív 3 hónap, hanem így, amahogy bírjuk, eloszlanak egy olyan 20-25 nap még a forgatás. És hát jelen pillanatban én meg a Sanyi is azon dolgozunk, hogy ehhez még szponzorokat találjunk, mert a szemeim néha ekkora nyílnak, amikor megérkeznek a számlák. Hogy nem az, hogy picit drága, meg hogy nem ennyire gondoltam, hanem eszembe nem jutott, hogy ilyen csillagászati összegek mennek a filmes szakmában. Igen, és ez ugye közösségi finanszírozásból indult. Abból indult, igen. Abból indult, de azt tudtuk, hogy az akkor egy 3 millió forint volt kitűzve,
amiből lehet, hogy sokan nem gondolják, de filmet csinálni nem Semmi lehet. nem elég filmes Szóval, hogy nem semmi. lehet. Én sem nem azt mondom, hogy nem gondoltam, hanem azért tudtam, hogy 3 millióból filmet nem akarnak csinálni, minőségi ráadásul, de hogy az körülbelül elmegy egy 4 napos forgatási nap alatt. És akkor még low budgetbe dolgozunk. És akkor még mindent mit csinálunk. Olyan szinten mindent, hogy például mondjuk a Csúlya Imre, ő ugye az apukámat játszik benne, és a felesége, a Zsuzsa is el szokta kísérni a forgatásra, és van, hogy a Zsuzsa mosogat. De nem úgy, hogy kell, hanem mert annyira édes, és amikor azt látod, hogy néha az Imre csapja le a csapót. Vagy hogy így mennyire tényleg csapatként dolgozunk együtt, és hogy mindenki beleteszi a szívét, lelkét, és hogy ez itt arról szól, hogy megalkottuk, és ennek meg kell valósulnia. Szula, gurulj be! Igen? Hú. Na ide figyelj. Beszéljünk, mint férfi a Fannival. Ajjaj. Kied a fiú? A Te döntesz bestseller könyv folytatása Filmvásznon. Hát, 31 éves, Pesten él egy albérletben, dolgozik Európa egyik legnagyobb informatikai cégénél, van jogsia, és annyira édes. Oops, I did it again. Mosolyka igaz története alapján. A kitartás élő példája. Csúlya, udvaros, nyertes Szalai Cserna. 2018. november 17-én. Mosolyka. Majd helyett most. A pillanat értéke. Ja, és ma itt alszik. Keresd a közösségi oldalakon. mosolyka.com. Nem volt olyan, hogy azt mondtátok a Sándorral, hogy a franc egye az egészet, abba hagyjuk. De, Mikor? Hányszor? kb. 2-szer. Aha. És erről kimondottan nehéz beszélnem, mert nekem ez hogy mondjam, egyszerűen megértettem, amit mond, de közben nagyon sajnáltam. Mármint az volt röviden, hogy ő mindezt végigélte velem, amit a forgatókönyvben kvázi újraélünk. Amikor majdnem megfulladtam, amikor azt érezte, hogy elveszít, amikor nagyon padlón voltunk, amikor apukám elment a földről, és ezeket a fájdalmakat kvázi újra kell élned ahhoz, hogy ha nem is annyira hitelesen, mint Julia Roberts, de visszaad valamilyen szinten azt az érzést. És ő neki például az érzést eljátszani, vagy visszahozni, amikor azt látja, hogy mindenhonnan minden folyik, és azt érzem, hogy nem bírom tovább. Arra azt mondta, hogy ő ezt nem biztos, hogy úgy akarja élni. Amit meg lehet érteni. És akkor valahol. azt láttam, hogy szenvedett, hogy persze csináljuk meg, de hogy most tegyem egy olyan helyzetbe azt az embert, akit annyira szeretek, hogy lássam őt szenvedni, hogy azt lássa, hogy én újra szenvedek, még ha akkor is csak játék, de az akkor nem volt játék. És akkor ő azt mondta, hogy ő ezt lehet, hogy nem bírja. És akkor ott voltam, hogy nyilván egy pillanatig sem gondolom, hogy már pedig akkor is megcsináljuk, hogy neked ne legyen jó, vagy hogy szenvedj, de nagyon nehéz volt. Azt éreztem, hogy hova harapjak. Hogy akkor most mi legyen? És akkor mi lett? Vagy hogy hoztad meg ezt a döntést, hogy mentek Nem tovább? egyedül hoztam meg, ez ugye már egy csapat döntése, meg a kettőnk döntése. Én most már azt a taktikát használom, hogy felmerül valamilyen akut vagy nagyobb dolog, akkor ez a nem hülyeségből mondjuk el, hogy alszunk le egyet. Ezt én eddig nem gondoltam volna, hogy ez ennyire jó dolog, de hogy alszunk le egyet. És akkor ő mondta, hogy hát azért ő se tudja elengedni ezt. Aha. Szóval, hogy igen, nagyon nehéz, de csináljuk meg. Ha már ez így alakult, akkor hozzuk ki belőle a lehető legjobbat. A legnehezebb, hogy amikor ezt a filmet elkezdtük csinálni, akkor még itt volt velem az apukám. Igen. És a film közben elment. És amikor azt látom, hogy tényleg az elmúlásról, a pillanat értékéről csinálunk filmet, és hogy megint elmúlt valami. És amikor kiderült apunak a betegsége, akkor előtte nagyon összevesztünk.
de elég. Aha. És utána ő bekerült a kórházba rá 1,5 órára. És ez nyilván azonnal mondtam, és egyből elnézést, hát agyba felepuszítottuk egymást is. Mondtuk, hogy ne haragudj, mert elég csúnya dolgokat vágtunk a másik fejéhez. És akkor megnyugtattak, hogy minden rendben van, csak tüdőembóliája van, minden rendben van, most már nyugodtan menjek haza. És akkor vettem a levegőt, és hogy akkor jó, minden rendben van, és hogy mennyi mindent tervezgettünk, mert apu is sokszor hajlamos volt azt mondani, majd. Majd elmegyünk színházba, jó, majd menjetek nyugodtan, majd legközelebb megyek, és pont színházba indultunk aznap amúgy a Sanyival, és amúgy nem jutottunk el a színházba, de tök mindegy, nem ez volt a lényeg. És akkor azt mondta, hogy majd akkor elmegyünk együtt, hogyha innen kijön. És akkor aznap este, mikor elindultunk haza, akkor jött egy telefonhívás, és nem én vettem fel, hanem a Sanyi, és apunak a felesége hívott minket, az Ica, hogy hát akkor még nem tudtam, hogy miért hívott, csak éreztem, hogy valami nem oké, és ezt így nehéz bevallani, de egy órán keresztül nem kérdeztem rá, hogy miért hívott. Mert mondom, nem tudom, nem merem meghallani, hogy miért hívott. És csak így magamban így, tudod, minden rendben, és aztán elmentünk egy helyre, ahol láttam egy apukát a kislányával, ahogy játszottak kint, mert épp havazott, és hógolyóztak kint, és ott mondtam, hogy mi van, mi történt, és teljesen kijött belőlem, és csak az volt az első kérdésem, hogy él még. És akkor azt mondták, hogy igen, de mondom, biztos, nem, hát az volt a félelmem, hogy csak mondják. Mondták, hogy nem, hogy minden rendben van, csak kiderült, hogy foltokat találtak a máján, és hogy áttétes. És egyszerűen ezt átéltem az anyukámmal egyszer, már. És egyszerűen azt éreztem, hogy ezt nem hiszem el, hogy megint itt van egy ilyen helyzet, és hogy tényleg basszus, miért kellett veszekedni, miért nem, annyi mindent csinálhattam volna, és nyilván nem mondtam le róla egyből, sőt, nem mondom, én éreztem biztos, hogy nem. De aztán másnapra kiderült, hogy az agyába is találtak, és kb. 3 hét alatt elment, és egyszerűen azt éreztem, hogy hát, hogy ezt most miért? És ez egy még nagyobb erőt adott arra, hogy ha csak egy embernek tudom megmutatni a film által azt, hogy menj oda és öld meg azt, akit tudsz még, vagy hogy tedd meg, amit szeretnél, akkor megéri. Még ha akkor is néha azt érzem, hogy belepusztulok, mert néha nagyon kemény, de akkor csak ezért is megéri, és na, ez. Az van, hogy ahogy hallgatlak, meg nézlek, miközben beszélsz, amennyire a vezetés engedi, és összehasonlítom azzal a Fannival, aki 3 évvel ezelőtt voltál, akivel legutóbb találkoztam, még a Sanyival való kapcsolatotoknak mondjuk így hajnalán, hogy bár már akkor is mondtad, hogy kislányból már nő lettél, de én most érzem igazán rajtad azt, hogy felnőtt vagy. Szóval valahogy nyilván amikor az ember elveszíti valamelyik szülőjét, vagy mondjuk esetedben ugye a másodikat is, ráadásul ugye édesapád volt az, aki végig gondozta egészen a Sándorig, nem? Tehát aki végig csinálta veled a mindent. De tényleg mindent. Igen. Szóval, hogy akkor válik az ember felnőtté. Igazán talán, nem? Hát igen, mert nem gondoltam, hogy valaha ezt így, nem gondoltam, de azért kvázi egy posztban értesíteni az olvasóidat azt, hogy most elvesztetted az apukádat. Ez nem egy olyan nagyon egyszerű és könnyű dolog. Azért tettem meg, mert már kezdtek jönni a hírek, és én nem akartam egy ilyen, nem abból a megközelítésből akartam, hogy megközelítsék a dolgot, mint ahogy ezt szokták. És pont abban a posztban írtam le, hogy most váltam igazán kisnájból nővé, mert hogy nincs az apukám, és hogy na jó.
Hát nagyon sajnálom, Köszönöm. hogy így alakult. Én találkoztam vele még azon a bizonyos első forgatáson, és ő egy ilyen nagyon érdekes volt, hogy ott a háttérből, ő nem volt egy bőszavú ember, ugye? Én örököltem minden csacsogást. Igen, te csacsogtál kettőtök helyett is, de egy azt figyeltem, hogy a háttérből mindent figyel, és rajtad van az összes energiája, és szeme, és koncentrál, és szinte támogat a tekintetével. Hogy nagyon ott volt a te életedben, viszont nem tudom nem észrevenni, hogy közben viszont lett, hogy a sors az egyik kezével tényleg elvesz, aztán a másikkal megad valamit. Általában, ha az ember jó és megérdemli, mindenképpen így van. És azért Sándor és te találkozásod, ez az adomány volt, nem? Tehát, hogy... Igen. És találkoztak. Igen. Amúgy nagyon, számomra nagyon megható az ezt nem mondhatnám pillanatnak, de az a történet, amikor tudat alatt, de átadott neki, hogy most akkor vigyázz rá te. És hogy... Volt egy ilyen, amit így éreztél? Én éreztem, igen. És tudni kell, hogy ők kezdetben ég és föld. Szóval ez elmondani nem tudom, mekkora szakadék volt köztük. És nem is értették egymást. Nem beszéltek egy nyelvet. És aztán, mikor mégiscsak így összehozza őket a sors, az azért nagyon egyszerre fájdalmas, nem abban a szempontból fájdalmas, hogy itt már tudtam, hogy miért hozta őket össze a sors, mert hogy valakinek mennie kell, és hogy így, és hihetetlen, hogy mennyire egy olyan társat kaptam az élettől, aki tényleg mindenben ott van. Hát meg Fanni, hogy álmodik veled. Tehát nem azt mondja, amikor te azt mondod, hogy menjünk el Londonba, és meg hogy ott vagyunk Londonban, hogy nemrég jöttetek haza. Csöngessünk be J.K. Rowling alapítványához, a Lumoshoz, és próbáljuk meg, hogy tudunk-e valamit együtt. Tehát ezek olyan álmok, ami igazi Fannis is, hogy ez nem azt mondja, hogy jaj, ne legyen már hülye kicsim, mert most ne hülye, nincs is időpontunk, hanem basszus, megcsinálja vele. Meg, sőt, most nem van ő a legnagyobb felbújtója ezeknek, hogy így csináljuk meg, és akkor csináljuk meg, és ezért csak észreveszem, hogy ott vagyunk Londonban, és bent ülünk a J.K. Rowling alapítványánál, és már a alapítvány CEO-ja is odaül, és egyszer csak azt érzem, hogy nem érzem, hallom, hogy te mi lenne, hogyha mi lennél az egyik nagykövetünk worldwide, és akkor így, mi? Mondom, mi? És akkor így, és akkor megkezdik, hogy amúgy már találkoztál az írónővel, mondom, nem, és akkor azt mondják, hát még nem. Úristen, hát ezt nem is tudtam. Mondom, hát akkor ez ennyire jól sikerült. Még nem. Szóval, hogy igen. Hát figyelj, én nagyon drukkolok nektek. Köszönjük. És közben megérkeztünk ide a Tabába. Milyen gyorsan elment, mi? Nagyon, én még mennék egy kört. Pikpak! Már nem bírják a kamerák, annyit csacsogunk. Én nagyon drukkolok meg ahhoz is, hogy ez a film megszülessen, mert nem tudom, szóval szerintem Csúlya Imre is egy remek választás volt. Meg mindenért, ami te vagy, meg ti vagytok, úgyhogy hajrá! Köszönöm. És Sándorral pedig még sok-sok évet, mert most volt 4 éves a kapcsolat, úgyhogy ezért randira hoztalak. Ja, igen. A fesztiválra is menjetek, de most akkor én a randiból kiszállnék. Jó. Jó, úgyhogy boldog évfordulót, és nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Élmény volt még mindig. Veletek is, vagyis hogy veled is. Sziasztok! Ez egy kicsit ilyen utolsó utáni pillanat volt egyébként értelemszerűen, hogy a férfi-női kapcsolatunkat is megmentsük. Újra azt akartuk, hogy vágyjunk egymás után, hogy akarjunk találkozni, mesélni, legyen mit mesélni egymásnak, hiszen addig éveken keresztül pontosan, nem volt mit elmesélni, mert együtt éltünk meg mindent. Igen. Látod ezt a kis ikont? Ha erre rákattintasz, akkor csatlakozol a vmn.hu YouTube csatornájához.